Sziasztok, én Big Gamer vagyok. Üdvözöllek titeket a következő videóban. Következő? Egy hónapja nem volt videó. Jó van, tudom. Írtátok meg kommentbe 50 000-en, értem. Szóval, el is mondom, miért nem volt videó. Kérem szépen azért, mert egyrészt Magyarországon voltam. Igaz, hogy az nem tett ki belőle sokat, mert csak pár nap volt. Egy hét igazából, vagy több, nem tudom. Második dolog, az, hogy nem volt nagyon kedvem. Nem tudom miért, egyszerűen csak hanyagoltam az egészet, és nem volt kedvem. Szóval, kb. Ezért nem volt videó. És ugye kérdezitek, hogy miért nem volt kedvem. Azért nem volt kedvem, mert kaptam egy új gépet, ugye? Azért tudok most cségózni, videót vágni, videót voiceoverözni, szörfözni, ilyesmi. Cségóban, ugye? Ugye kaptam ezt az új gépet, és egész nap ezelőtt ülök, játszok, mert most van egy rakat játék, ami megnyílt ugye előttem, mert eddig a régi gépemen nem nagyon voltak játékaim, csak az a hülye Minecraft. Jó, nem hülye, szeretjük még mindig, nyugi. Ja, ennyi. Ezzel játszottam, nem nagyon volt kedvem emiatt ugye videókat készíteni, és most rászántam magam egy ilyen készítésére, mert ezen stílusú videók nem nagyon vesznek sok időt igénybe. Igen, 1-2 órát. Viszont a vlogok azok annál többet. Meg most, hogy ugye tudok vágni, egyelőre csak Windows Movie Maker tudok használni, mert nincsen semmiféle más programom, meg ugye itt Németországban nem nagyon lehet torrentezni. De amíg ugye Movie Maker-t használok, ez most nekem tökéletesen megy, eddig nem nagyon volt vele sok problémám, csak furcsálom, mert régi gépemen ilyen nagyon hokivágó programokat használtam, nem mintha az nem lenne az, de egy kicsit más, mint az összes vágóprogram. Sony Vegas-t használtam, de azt nem saját gépen, meg ilyen Adobe Premiere Pro, meg ilyeneket. De valahogy ez nagyon más. Rá kellett jönnöm, ugye ez a videó segített nekem abban, hogy rájöjjek, hogy kell használni ezt a vágóprogramot. Ja, és ne azt nézzétek, légy szíves, hogy milyen bénán szörfözök. Légy szíves. Tudom, hogy béna vagyok. Ja, meg ne is az FPS nézzétek, a processzorom miatt, meg a RAM-om miatt ilyen kevés, mert ugye ezt a számítógépet én építettem magamnak, elég kevés moneyból. Azt hiszem ilyen 30-40 ezer volt a gép, mert ugye használtam, szereztem alkatrészeket, gépház az már megvolt, stb. Ugye úgy készült a gép, hogy fogtam, édesapám régi gépét megkaptam, mármint, hogy megvettem tőle, úgymond. Aztán ugye tudtam bele szerezni új alkatrészeket, elég olcsón. Szereztem bele egy GeForce GTX 950-es kártyát. Tudom, hogy kicsit overkill egy Core 2 Duo processzorhoz, de processzort is hamarosan fogok upgrade-elni. Legközelebbi upgrade-em szerintem a RAM lesz, vagy a processzor, nem tudom. RAM-om ugye 2 GB processzor, mint mondtam, egy Intel Core 2 Duo. Dual Core 180 GHz-es, azt hiszem overclockolt, nem biztos. Alaplapom egy Asus. És a gépházam az pedig valami nagyon régi Max Data akármi. Jó nagy, szóval szeretem. És még amit mondani akartam, az hogy azért nem csináltam most vlogot. Egyrészt ugye már több időt vesz igénybe, másrészt meg most már este van, nem akartam bevilágítani semmit, meg ilyesmit. És még újdonságok vannak. Új mikrofonom van, mint hallhatjátok. Ha a zúg az nem azért van, mert a mikrofon rossz, hanem azért, mert mit tudom én, a alaplapom jack dugójában van dugva, mert ugye most jack dugóval tudom csak használni, mert nincsen külső hangkártyám. USB-s kábelt még nem vettem hozzá, és nem is fogok. Ugye most mi egy kondenzátoros mikrofonról beszélünk. Elég jó a minőség ahhoz képest, hogy mennyibe került. Eléggé olcsó volt állvánnyal együtt, azt hiszem ilyen 30-40 euróért vettük szerintem az eBay-en, ugye, neten rendeltük, mert ott olcsó minden, szeretünk eBay-t. Na, ennyi az újdonság. Ja, meg új monitor, ugye, új géppel úgy. De igazából ez az új monitor kicsit utána lett az új gépnek, mert ugye tudjátok milyen a régi monitorom, az a kocka, akármi. Ja, most a gépem is jó, monitorom is jó, és tudok nektek jó videókat készíteni. Meg talán még veszek egy ilyen felvevőkártyát a számítógéphez, ami úgy néz ki, hogy tudjátok, Avermedia, sok videósnál láthattátok.
arról van ez a felvevőkártya arra jó, hogy bedugod, gondolom a monitorodat is bedugod a kártyába, meg a kártyát ugye meg a gépedbe, gondolom HDMI-vel, nem tudom pontosan. És ugye akkor átfut ezen, és mielőtt még a monitorodnak küldi a gép a jelet, azelőtt még ezt fölveszi, és ezek szerint nem a gépednek kell fölvennie, hanem már egyből abba adja, és ő veszi, szóval egy óriási terhet levesz a számítógépről, és nem laggolok. Szóval még annyit akartam mondani, hogy ma mostanság talán nem lesznek még videók, de megpróbálok egyre rendszeresebben csinálni videókat. De ilyen gameplayekre fog áttérni a csatorna, a vlogok is lesznek persze, csak azoknak is minőségjavulása lesz talán, míg hangminőségre gondolok itt természetesen, mert kamerát nem fogok egy hamar venni. De most annyi dolgot vettem, mikrofonálvány, monitor, mi van még, sok mindent vettem most az elmúlt, ja meg egérpad, meg asztal, meg de lesz egy setup tour most hamarosan, mert nagyon sok minden valami új, és meg kell mutatnom. Aztán kommentek, jött egy csomó, egy rakat komment jött, mióta nem voltam, hogy Balázs hol vagy, Bigamer mi van, Bigamer mit csinálsz, Bigamer változtasd meg a nevedet, Bigamer ... nem tudom miket írtak. Ezekre csak annyi a válaszom, a Bigamer változtasd meg a nevet kommentekre az a válaszom, hogy nem, talán egyszer majd. A mikor lesz már videó kommentekre pedig az a válaszom, hogy most. Mi van még? Milyen kommentek vannak? Várj, hadd kukkancsom meg. Igaz, hogy ez egy voiceover-es itten. Úgy kéne beszélnem, mint a pereces, mert megírtam előre a szöveget. Nem írtam. Ja. Most így csak így hasraütök és mondom a dolgot, amit akartam. Előtte meg ugye Cségóval szörföztem egy kört, meg B-hopoztam. B-hop is lesz, mindjárt jön az is. Sokszor mondom, hogy ezeket lehet, hogy ki fogom vágni. Miről akartam én még beszélni? Kockás videók. Mikor lesz kockás videó? Mikor lesz kockás videó? Kockás videó, kérem szépen akkor lesz, ha kedvem lesz. És nem tudom mikor lesz kedvem, mert mostanság nagyon nincs. Ja, meg majd lesz egy számítógép túl is. És lehet, hogy elkezdek egy sorozatot, amit még nem árulok el. Ja, de elárulom. Daily vlog. Talán. Ne várjatok semmit. Ne. Látom a izét a szemeitekben, ez a most nem jut eszembe a szó. Excitement, akit az angolul megtalálhat. Ez az izgalom, az. Már látom a szemetekben az izgalom, a daily vlog. Megjönnek az új feliratkozók, az én szememben is van egy izgalom, mert hogyha megnézitek a videósokat, akik elkezdtek daily vlogolni, triplázódott a feliratkozók fél év alatt. És amúgy nem azért szeretnek daily vlogolni, félreértés, ne essen, triplázódjon a feliratkozók fél év alatt. Bár nem mennék messzire most ez a szám ha ez a szám triplázódna. Amúgy, hogyha most a videófelvételt is nézitek, ez az ember nagyon creepy volt. Hogy nézett már ki? Hogy nézett rám? Hú, de kevés itt az FPS-em. Jézusom. Hogy fogom majd kivenni ezt a pályát? Nem mindegy, arról van itt még szó. Setup tour, jövőbeli vidik. Setup tour, gép tour, minden tour, malacis tour, és daily vlog talán, de ezt még ne vegyétek biztosra. Na, ugye ezek várhatók a jövőben, meg még egy ok, amiért nem voltak videók, részben, mert ugye a nagy részét azt tette ki, hogy rohadtul nem volt kedvem, hogy ugye tönkrement az előző mikrofonom, amivel eddig vettem a videókat. Tudjátok, az a fülesből kilógó szarfos, fúj. Na, meg a kamerám mikrofonját sem tudtam használni, mert azt meg leállítottam. Ugye a telefonomról van szó. Leállítottam, és nem jó már a mikrofonja. Szóval azt is megszívtuk, vlogokat sem tudtam csinálni. Szóval tudtam volna, se akartam volna, nem ez a domináns faktor itt, hanem ugye, hogy nem volt kedvem. Hú, szerintem, hogy nagyjából, nem tudom. Még valami.
Majd a setup tour, írjátok meg amúgy, hogy milyen videókat szeretnétek majd látni. Milyen játékból gameplayeket, mert azt is írhatjátok, mert már van hozzá normális gépem. Ugye, akkor dolgaitok. Írjátok meg, hogy milyen videót akartok látni. Írjátok meg, hogy milyen játékokból akartok gameplayeket látni, ha gameplayeket akartok látni. Írjátok meg, hogy kell-e setup tour. Írjátok meg, hogy kell-e gép tour, hogy érdekel a gépem. És talán még a közeljövőben egy kérdez-feleleket is megejtünk. Ugye 4 játszok alatta, aztán voiceover-özöm, és közben ugye olvasom a kommenteket. Szóval ja, ennyi lesz körülbelül a plánom, ennyi így a plán. Mi legyen még? Majd ilyen crazy videókat is írhattok, mit tudom én. Így áll meg egy, hát ilyen challenge-eket inkább nem azokat valahogy elég elcsépetnek tartom, reakciót se légy szíves, kérlek. De hogyha nagyon akartok és sokan írjátok, még reakció videót is fogok csinálni. Csak értetek, csak a nézőkért. Csak ezért a 100 nyomvadt emberért. Nehogy azt így örülök neki, és nyugi, calm down. Már látom a vasvillákat és a fákjákat. Calm down, nyugi. Na. Ja. Körülbelül erre a videóra ennyi is. Benne. Mit mondjak még? Valamit muszáj mondanom. Nem lehet csak így befejezni egy videót, hogy ennyi lenne kész, viszlát, ennyi volt.